Hol van benne egy papír, és aláírtuk, benne van a megfogalmazott szöveg, illetve az üzeneteket is leírtuk. Remélhetőleg, ha beledobjuk az agyvába, akkor pontosan Ödön bácsi milyen távolságban van az agyva? A folyónak a vonalás. 4 kilométer, tehát 4 kilométer, akkor a torkolatnál. Én nem értek hozzá, de te szakember vagy. Fizimérnök Ödön bácsi, meg tudnád mondani, hogyha ez nem akad fel sehol, én most olyan kíváncsi vagyok, én 4 óráig bedolgozom a mefagnál, és ezt a Tisza hídon, hogyha lenézek, hogy a Tisza, vágjatok már, jót mondjak, a Tiszavirág hídon, ha lenézek, jót mondtam, akkor körülbelül mennyi idő alatt érhet oda? 3-4 óra alatt. Jelentem, meg fogok állni a hídnál is. De azért... A piasztalagot is kössünk rá. Hát akkor az lenne a kérésem, hogy akkor ugye egy emléknap lesz, ez jövő héten lesz, azt hiszem, hogy szombatány, február eseje, és hát gondoljunk arra, hogy mit tehetünk a folyónkért, és mit adott nekünk, illetve nem mindig úgy kell nézni, hogy nekünk embereknek mit ad a természet, hanem most már úgy kell nézni, hogy ez a természet egyáltalán megmaradjon, és nem biztos, hogy az ember önös érdeke miatt. Hát ezt a falakot akkor... Megcsináltátok a kis állatokat? Milyen állatokat csináltátok akkor, tessék? Békát, halat, nagyon jó. Van-e még? És figyelj eladásra, melyik azok az élőlény, amelyik például a tiszavirágot megeszi? Béka. Béka, meg a hal többek között. Minél gazdagabb, de menj kicsikén, ne menj lejjebb. Gyere vissza azonnal. Minél gazdagabb legyen. Megpróbálj. Jaj, nem tudom, hogy merre folyik. Arra. Jaj, de jó. Sokszor van, mikor onnan fúj a szél és fodrozódik, és becsapja a gyerekeket. Meg mi a gyerek? És ha a jégbe fölakad. Közben ki lehet számítani, ha valaki ilyen, hogy hány másodperc alatt mennyi utat tesz meg, és akkor. Hát köszönöm szépen, örülök, hogy ezzel a kis csapattal valamit úgy gondolom, mi a lelkünkben, meg a cselekedeteinkben úgy viselkedünk. Azt kívánom mindenkinek, hogy győzzük meg a többieket is, hát ha tényleg mindenki megálljon a piacért. Köszönöm szépen a Köszönjük a lehetőséget. Azok a gyerekek mindenképp velünk maradnak.